Kapaszkodj föl! Bemegyünk. Mindenki marad, ahol van? Nem jó semmihez, nem vesz be semmit. Doki kommandó, nem kérdez, nem mozog. Ha vannak zárójelentések fel, gyerünk fel. Csak szólok, lázmérő van nálam, és nem félek használni. Forduljon meg. Nem van. Kők maguk. Kék vagyunk. Sose látod. Mi? Hát ez az. Mi a közeli bezárásra ítélt kórház orvosai vagyunk. Kommandót alakítottunk, hogy megkeressük a környéken élő betegeket. Még hogy kevés erre a beteg. Vannak, csak nem jönnek be a kórházba. Akkor meg honnan tudjuk, hogy betegek? Na menj. Hát a kölkök meg a nő ravaszkodnak. És a pasi? Nem tudta eltitkolni. 36-9. Ez ma majdnem hőemelkedés. Miért innen nézed a tévét? Miért nem az udvarból? Mert onnan nem látnál. Igen, igen. Gyenge látás? Mégis itt bujkálsz? Találtam egyet, főnök. 36-9. És rossz látás. Na, csak megtörsz a bizonyítékok alatt. Beteg vagy. Na, gyerünk a kórházunkba. Maga mit köt? Hát, pulóver. Fáznak, mi? Érszűkét. Anya, félek. Aha, depresszió, szorongás, pszichoszomatikus fázás, gyenge látás, majdnem magas lát. Lehet, hogy egzotikus betegség? Mi meg ott ülünk betegek nélkül. Az olyat meg izélget, mi? Na gyerünk előttem egyes sorba a kórházba. Hát hideg van. Nem fázítom meg a gyerekeimet. Hát az orvosi eskü kötelez, akkor maradjanak. De holnap mindenkit várunk a kórházban, a rendelés. Ha nem jönnek, visszajövünk. Értem? Jó, elmegyünk. De kiket keressünk? Az angyalokat. Mert mi vagyunk Ági angyalai. Horváth Ági angyalai.